Az a baj, hogy belső sínszálat nem látta. Hát ugyanez. Ugyanezt csak úgy kell csinálni. Hallod, Zoli? Ugyanígy kell csinálni a másik oldalát is. Az Michigan, az utolsó érteni, hogy nem fősön mozgott, nem. Nem, ez a vagon. De én játszom vele. De nem fogtok volna. Folyamat lesz. És ha ráfújtat, azt pedig így távolítjuk el. Utómunka. Kontakt elérése. Üzembiztonság elérése.